háború. Milyen ott, ahonnan jöttél? Nappal lapulni kell, de éjszaka lehet mozogni. Csak vigyázva, mert az FV-knek infravörös szemük van. De kicsövezzük őket. Megtanultuk, hogy kell. Aztán megjelentek a beszivárgók, a megsemmisítők, a legújabbak és a legrosszabbak. Elektromos állók közt nem sok minden ösztönöz. A humán lelkek vérti, a mocsok módra fölszököl. Puszta realitásból festünk a falra ördögöt. Ez olyan hatás kölcsönös, hogy eldobod az öltönyöd. Túltelített áramkörök, a szenvedés az örök. 2100, nincs törvény, csak dögök. A hajnal is hasad, félholtan hörög. Elkap a gép, szív, bedarál és kiköp. A bajunknak mára befellegzett. Felengzős faszok hiába fellepeztek. Jellemtelen spórákból elvetemedett reppek. Mondjatok búcsút a szerveiteknek. Ezek szervezettebbek és emberre mennek. Hitvány meg zsákfos, alattomos alakok. Velünk ellentétben tervezve lettek. Ha nem maradsz hasznos, kitörölnek az adatok. Oly mértékben szaporodtak el a tűrők. A Google műhold megolyózik, ha rájuk zoomol az űrből. Pixelek villóznak szerte a planétán. Lassan elleppi az egészet a ganémán. A sok paraszt beszáll az internetbe, mint vágási. Ha egy kiszáll, beszáll helyette 100 másik. Egy szerver szívja magába a sok elszivárgó adatot. De azt titok, hogy kitől kapta ezt a feladatot. Nullákból és egyesekből épül az új Golgota. Online vagyok non-stop, mint egy hormonzavaros morbota. Tegnap még megáztam, ma meg már gigázok. Felosztották a világot maguk közt a gigászok. Először rendesnek teteti magát az AI. Aztán később előbújik belőle a gonosz. A tech forradalom elcsúszik a maga banán héján, és felfalja a saját gyermekeit, mint Kronosz.